Másodperceken belül indul a webinárium felvétel, azt viszont előtte el kell mondanom, hogy ez csak egy rövid részlet a teljes anyagból, és a teljes videót elküldöm neked, hogyha feliratkozol a Data36 hírlevélre, ezt pedig úgy tudod megtenni, hogy a videó alatti linkre kattintasz, megadod az e-mail címedet, és válasz e-mailben már meg is kapod a teljes anyagot. Úgyhogy még egyszer, ez csak egy részlet, ha a teljes videót megnéznéd, akkor iratkozz fel a Data36 hírlevélre a videó alatti linken. Most viszont vágjunk bele. És akkor nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki itt van ezen a nyári péntek déli időpontban. Tudom, sajnos nem a legoptimálisabb, de én is csak így tudtam összehozni ezt az alkalmat, és a téma viszont nagyon fontos, legalábbis nekem fontos volt, hogy most beszéljünk róla. Ez ugye a GitHub, és azon belül is az, hogy hogyan tudod a GitHubot arra használni, hogy a Data Science portfóliódat megmutasd most. Az aktualitása az, hogy a Data Science Clubban GitHubon kell leadni az aktuális nyári Data Science kihívásnak az anyagait. Hops, itt egy kis ablakocska, ezt bezárom. Úgyhogy azt gondoltam, hogy meg is mutatom, hogy aki esetleg nem használta még a GitHubot, vagy pont portfólióépítésre nem használta, mutatom, hogy hogyan kell csinálni, és mutatok néhány tippet, trükköt, amivel még szebb lesz, vagy nem is azt mondom, hogy szuper szép lesz, mert tényleg 15 perc lesz az egész setup, szóval nem egy ilyen design verseny lesz, inkább csak azt mutatom, hogy mi az, amitől egyszerű, áttekinthető és olyan általánosan elfogadott lesz a GitHub oldalad. Még egyszer mondom, én nem. Most a GitHubról azt kell tudni, hogy ez alapvetően egy olyan oldal, ami többek között, de legfőbbképpen a csapatmunkához, illetve a kódoknak a verziókezeléséhez jött létre, viszont sokan használják portfólió megmutatásra is. Most mi ezt az egy funkcióját fogjuk nézni, aztán a Data Clubban pont most októberben vagy novemberben lesz egy előadás, ami a core funkcionalitását mutatja be, tehát a verziókezelést, de erről ma nem lesz szó, tehát ma csak a DS portfólióról lesz szó, és arra fogunk fókuszálni, hogy nézzen ki úgy az oldal, hogyha te mondjuk egy állásra jelentkezel, akkor a szakmai stábnak, vagy akár a HR-esnek is tetszen az, amit a GitHub profilodon lát. Na, rövid felvezető után mutatom, hova fogunk eljutni. A webinárium második felében csinálok egy tök üres GitHub profilt magamnak, és feltöltöm úgy, ahogy én a legtöbb embernél látom, hogy ez egy működő, jól konvertáló, álláskeresés szempontból jól konvertáló GitHub profil legyen. 2-3 projektet fogok rátenni, el is fogom azt is mondani, hogy miért ennyit fogok rátenni, és hogy mire érdemes figyelni. Egész konkrétan megmutatom az egész gondolatiságot emögött, miért a GitHubot használjuk, miért csinálunk egyáltalán hobbi projekteket, megmutatom, hogy milyen projekteket érdemes feltölteni, és hozok néhány példát is GitHub portfólióra, és akkor még egyszer, tehát a webinárium második felében pedig megmutatom, hogy hogyan kell felépíteni step by step, egy ilyen live demóban, villám gyorsan, szerintem 15 perc lesz az egész egy GitHub profilt. Robogjunk tovább. Az első példa, amit mutatok, mielőtt akármiről is beszélünk, az egyik kedvenc példám, ha olvasod a hírleveleimet, nézed az előadásaimat, akkor biztosan találkoztál már vele, de nem bírom kiadni, hogy nem mondjam el, mert szerintem annyira jó és ütős és érzékletes példa. Ő Amy Birdie, akiről szó lesz, az egyik kurzusomnak a résztvevője talán 2021-ből vagy 20-ból, nem emlékszem pontosan, de régebben volt, még pre-GPT időkben, és Éminek az volt a nagy álma, nem is tudom milyen háttérből jött, de nem data science irányból jött. Azt hiszem valamilyen technikai háttere volt, vagy tehát, hogy az IT-höz köze volt, de nem kódolt. És beiratkozott a kurzusomra, elvégezte szépen, magabiztosan megszerezte az alapokat, ami hiányzott, azt még gyakorolgatta, meg kiegészítette egy-két kisebb képzéssel, és a lényeges lépés a sztoriában az volt, hogy Amy pontosan tudta, hogy ő egyrészt data scientistként akar elhelyezkedni, tudta azt is, hogy lehet, hogy ehhez a belépés az inkább egy data analyst pozíció lesz, egy junior data analyst pozíció, és ami nagyon fontos, hogy azt is tudta,
hogy ő kifejezetten valami online társkeresés, randi, ilyesmi témában akar mozogni, mert neki ez egy kedves téma, vagy érdekli, de hogy valamiért neki ez az, amiben szívesen elemez adatokat, és mivel ilyen céghez akart menni, ezért alapból egy olyan hobbi projektet választott, és egy olyan datasettet keresett, ami ehhez kapcsolódik. Konkrétan van ez a cég, fú, nem is tudom melyik országban, hát Magyarországon szinte biztos vagyok benne, hogy nincsen, az OkCupid, azt hiszem Occupied-nak kell ejteni. Ez egy klasszik online társkereső cég, és elérhetőek voltak az adataik egy online data science versenyen, anonimizálva, és ezt bárki letöltheti szerintem mind a mai napig, de amikor Amy csinálta ezt, akkor fixen letölthető volt, és ő ebből épített a versenyen kívül, tehát hogy csak a datasettet saját célra felhasználva, egy hobby projektet. A hobby projektben feltett néhány kérdést, megírta hozzá a Python kódot, csinált egy 10-20 szlájdos prezentációt, majd fogok mutatni mélyebben, és az egészet föltolta GitHubra, betette a CV-jébe, és láss csodát, kapott egy állást, ráadásul pont egy online társkereső cégnél, ez a Bumble nevű céghez ment, azt hiszem, bár most megint csak nem néztem meg, hogy kell kiejteni ennek a cégnek a nevét, de ők is egy online társkereső cég, az a lényeg, ott helyezkedett el data analystként, aztán utána, ha az ember elhelyezkedik már data analystként, akkor sokkal könnyebb tovább menni bármilyen irányba. Legutóbbi információim szerint ő most a Metánál dolgozik data scientistként, tehát azt hiszem a Facebook szekcióban. Minden esetre a sztorinak a lényege, hogy egy egyszerű 10-20 óra alatt megvalósított hobby projekt, ügyesen és szépen megosztva a GitHubon, Éminek gyönyörűen elindította a karrierjét. Nyilván nem ez volt az egyetlen dolog, tehát ő nagyon sok energiát beletett a tanulásba, de hogy ez egy kulcs elem volt abban, hogy elérje azt a célját, amit akar, amit eredetileg kitűzött, és ezt nagyon szépen végigvitte. Szóval miért érdemes hobbi projekteket építeni, miért érdemes egyáltalán ebben az egészben gondolkozni? 4 indokom van rá. Az első az, hogy egy szuper gyakorlás, tehát akármilyen kurzust végeztél el, az biztos, hogyha egy hobbi projekten elkezd el, mindegy, a magyar ragozás se egyszerű. Hogyha egy hobbi projektbe belevágsz, akkor biztos, hogy fogsz találkozni olyan problémákkal, amilyet semmilyen online kurzusban nem találsz, amire nem tud felkészíteni semmilyen előre megkreált tananyag, hanem mivel ezek real-life datasettek, ezért ilyen real-life problémákkal csak ilyen random környezetben tudsz találkozni. Tehát iszonyat jó gyakorlás egy hobbi projekt, iszonyatosan kiemel, ahhoz képest, hogy én mennyit beszélek erről, és aki sokat hallgat engem, talán úgy tűnhet, hogy mindenki hobbi projekteket csinál, meg mindenki így lép be erre a mezőnyre, vagy ebbe a data science témába így talál állást, hogy hobbi projektet csinál, tök jó lesz a portfóliója és felveszik, de az az igazság, hogy az emberek 90%-a nem csinál hobbi projektet, főleg nem osztja meg azt GitHubon, és egyébként szerintem kb. Az 1% az, aki meg is csinálja a hobbi projektet, és igényesen és ügyesen megosztja, úgyhogy ha te ezt megcsinálod, akkor már azzal a jelentkezők 1%-ában vagy. Nyilván ez se garancia arra, hogy pont te kapod meg az állást, de egy óriási versenyelőny. Reprezentálod a tudásodat, kicsit összefügg azzal, hogy kiemel, de egy másik kategória, mert hogy ugye amikor jelentkezik az ember egy állásra, akkor a legnagyobb kihívás az mindig az, hogy feltéve, hogy megvan a tudás, és ezt te tudod, hogy ezt el is hitesd a zsűrivel, vagy hát a felvételi bizottsággal, hogy neked megvan ez a tudás, tehát egyfajta hitelességet kell építened, és nyilván ennek a része az, hogy van egy CV-d, amiben leírod a tapasztalatokat, erre szolgál ugyanúgy az egyetemi diploma is, hiszen az is egy óriási hitelességépítő elem, de hogy szerintem a hobby projektnél hát egy dolog van, ami jobban reprezentálja a tudásodat a hobby projektnél, egy real life projekt, de ugye, hogyha az ember belépő szintű data scientist, akkor real life projektje még nincs a portfólióban, addig viszont a legjobb a hobby projekt, hiszen ott nem csak egy plecsnit mutatsz, meg nem csak egy papírt tudsz megmutatni,
meg nem csak a CV-be tudod beírni, hogy mit csináltál, hanem a kódodat is meg tudod osztani, a prezentációdat is meg tudod osztani, az egész elemzési gondolkodásmódodat meg tudod osztani, úgy, hogy az tényleg hihető és hiteles legyen, és ez még egyszer mondom, óriási versenyelőny, hogy kockázatot csökkentesz gyakorlatilag a cégnek, aki fel akar téged venni, azzal, hogy erősíted ezt a fajta hihetőségedet vagy hitelességedet. Irányítod a beszélgetést, ezt személyes tapasztalatból is tudom, én is felvételiztem data scientist pozíciókra, és mindig, amikor tudtam vinni egy hobbi projektet, vagy amikor kellően kiemeltem a CV-mbe, akkor a felvételiztető szóba hozta, hogy látom, van itt egy hobbi projekted, és sokkal kényelmesebb, meg sokkal komfortzónán belül, jobban komfortzónán belül van, amikor a te hobbi projektedről beszélgettek, és nem random data science-es kérdésekkel tesztelnek, hanem el tudod mondani, hogy miről szól a projekt. Kiváltképpen, hogyha az egy fun projekt, tehát amúgy az Éminek is ez volt az óriási előnye, hogy még ha nem is társkeresős céghez ment volna, akkor is ez a társkeresés, szerelem, ismerkedés, ez egy olyan téma, amihez mindenki tud viszonyulni, és ez egy nagyon-nagyon jó beszédtéma, meg egy jó benyomást keltő téma, nyilván, ha az ember jól áll hozzá, de egy állásinterjún is mondjuk egy ilyen témájú elemzést mutatni, ez egy nagyon jó populáris téma tud lenni, és garantáltan jobban meg is jegyzik az embert, tehát még egyszer, ez is egy módja annak, hogy 100 jelentkezőből te legyél az az egy, akire emlékeznek. De most ez nem csak a randis témával, hanem akármilyen téma, meg izgi téma. Fogok mutatni néhányat, amihez tud viszonyulni a másik oldal. Hogyan? Következő kérdésünk itt. A hogyanon belül két témát fogok vázolni. Hogyan válasz hobbi projektet, és hogyan építs ebből portfóliót. Remélem tetszik az anyag, csak egy rövid közbeszúrás és emlékeztető, hogy a videó alatti linken megtalálhatod ennek a részletnek a teljes verzióját, hogyha feliratkozol a Data36 hírlevélre. Tehát még egyszer, videó alatt a link, iratkozz fel, és küldöm a teljes anyagot. Hogyan válasz hobbi projektet, ezen gyorsan átszaladunk, és akkor most már egyre közelebb kerülünk a kiírt témához, az pedig az, hogy ugye GitHubon meg is építjük ezt a portfóliót, de ugye a portfólióban hobbi projektek lesznek, tehát azért valamilyen szinten erről is beszélnünk kell, meg ez az alapja annak, hogy meg tudjuk építeni ezt a portfóliót. Tehát mik az építőkövek? Először is nagyon fontos, hogy olyan hobbi projektet válasz, az 4 ilyen peremfeltételt mutatok, ami ténylegesen érdekel téged, tehát inkább úgy mondom, hogy ezekre a kérdésekre kell válaszolni. Az első kérdés, hogy érdekel-e. Ez azért fontos, mert ha téged érdekel a téma, akkor egyrészt lelkesebben fogsz tudni beszélni róla, másrészt pedig biztos, és talán ez a fontosabb rész, biztos, hogy végig is csinálod a projektet. Tehát, hogyha valami olyat választasz, ami kevésbé izgat, akkor egy adott ponton el tud fogyni a motivációt, tehát azért abban biztos lehetsz, hogy lesznek kihívások egy ilyen projektben, meg amikor azt kívánod, főleg az adattisztítás résznél, hogy bárcsak bele se vágtál volna az egészbe, de ha egy olyan témát választasz, ami baromi izgi és érdekel az elemzésnek a végeredménye téged is, akkor nagyon nagy az esélye, hogy végigcsinálod. Ezzel együtt is érdemes egy elég egyszerű projektet választani. Az elég egyszerű alatt azt értem, hogy, és ezt látom, már sok embert támogattam ilyen hobbi projekt készítésben, hogy amit gondolsz, hogy mondjuk tegyük fel, hogy úgy állsz neki a hobbi projektnek, hogy kitaláltad, hogy milyen datasettet fogsz elemezni, van 3 kérdésed, amit meg akarsz válaszolni, szerintem ez alapból egy jó hozzáállás, és ez alapján megtippeled, hogy mondjuk 10-20 munkaóra lesz ezzel a feladattal. Körülbelül az ökölszabály azt látom, hogy amit tippelsz, 4-szer annyi meló lesz vele. Még akkor is amúgy, hogyha az ember rutinos a hobbi projektekkel, akkor is mindig van valami váratlan elem, amire nem készül, valamelyik kérdésről kiderül, hogy nincs is értelme, vagy nem tud az a dataset válaszolni rá. Tehát egy olyan kérdéssel érdemes, meg egy olyan feladatot érdemes kitűzni magunknak, ami kellően egyszerű ahhoz, hogyha 4-szer annyit kell vele dolgozni, még akkor is a megvalósíthatóság keretein belül maradjon. Hidd el, higgyétek el,
hogy bármilyen egyszerű kérdést tesztek föl, előbb-utóbb bonyolultnak, vagy bonyolultá fog válni, amikor a valósággal találkozik ez a projekt, illetve ez a terv. Van-e hozzá adat? Kulcskérdés, ez igazából elég gyorsan eldönthető, meg kell keresni az interneten. Szerintem follow-up e-mailben a hírlevél listán ki fogok küldeni néhány adatforrást, ahol tudtok keresgélni, de alapvetően a Google-on is most már azért elég jól megtalálhatóak datasettek, meg a kaggle.com-on, mindegy, ezt elküldöm majd e-mailben a linkeket. Jó, még két gondolat, az egyik, hogy webscrapinggel és apikon keresztül is tök jól lehet adatokat begyűjteni. Ezekben most azért nem megyek bele mélyebben, mert erről részletesebben beszéltem már egy csomó helyen, meg akkor tényleg e-mailben még erről fogok küldeni néhány gondolatot, de a lényeg, hogy erre rá kell tenni egy órát, vagy egy fél órát, hogyha megvan a témánk, akkor lássuk, meg megtaláljuk, hogy van-e elérhető adat hozzá. Ha nincs, akkor nyilván másik témát kell választani, vagy csavarni kell egyet rajta, és akkor a negyedik kérdés, hogy jól megmutatható-e a portfólióban. Itt ugye az is kérdés, hogy amit az előbb már mondtam, hogy elég érdekes-e a téma, nem ahogy engem érdekele, hanem hogy tud-e viszonyulni hozzá a közönség, akiknek mutatom. Tehát itt, amit az Émi csinált, mondanám, hogy trükk, de igazából semmi trükkös nincs benne, hogy egy tehát hogy egy online randis céghez online randis adatokat vitt. Valami ilyesmiben érdemes gondolkodni, tehát hogyha nem tudom, mondjuk egy sportolós cégnél leszel adatelemző, akkor sportolós adatokat elemezni, de még ha nem is megyünk ennyire messzire, az szerintem fontos, hogy olyan témát válasszunk, amit mindenki ért. És akkor azt mondom, hogy ha csak nem egy gyárba mész majd dolgozni, mondjuk egy acélgyárba, akkor azért ne az acél sajtolásnak a negyedik paraméterének az optimalizálásáról készítsd a hobbi projektet, hanem valami populárisabbról. Mindjárt mutatok néhány példát, hogy miket készítettek a többiek, akikkel dolgoztam ilyen hobbi projektes megoldáson. Bónusz kérdés csapatban vagy egyedül. Itt a mondás az az, hogy csapatban messzire jutsz, egyedül pedig gyorsabban jutsz, vagy tehát egyedül gyorsabb, vagy csapatban pedig messzire jutsz. Itt a hobbi projekteknél is igaz ez, annyival megfűszerezve, hogy a tapasztalat azt mutatja, hogy a csapat az nem csak motiváló tud lenni, hanem demotiváló is, hogyha rosszul választasz csapattagokat. 3-4 fős csapatoknál eltűnik egy-két tag, az iszonyatosan le tudja, és elő szokott fordulni, hogy eltűnik egy-két tag, mert megunják a projektet, vagy az élet közbeszól, ilyenkor az rossz hatással tud lenni az emberre, amikor ő nyomná a hobbi projektet, de a többiek nincsenek ott, úgyhogy ha csapatot választ az ember, akkor azt javaslom, hogy nagyon jól válassza meg a csapattagokat. Egyébként egy ilyen kis léptékű projektnél tényleg azért nem kell óriási dologra gondolni, majd mutatom, hogy milyen nagyságrendekről van szó. Tehát egy ilyen méretű projektnél szerintem érdemes egyedül dolgozni, vagy tehát egyszerűen gyorsabb, meg kevesebb buktató van, ha egyedül dolgozik az ember. A csapatban is lehet, csak óvatosan kell csapattagokat választani. Na, és akkor néhány ilyen hobbi projekt ötlet, nem az enyémek, hanem amiket láttam megvalósulni az elmúlt években a Junior Data Scientist Akadémia nevű kurzusomban, meteorológiai előrejelzések értékelése, Spotify adatoknak az elemzése és összevetése koncertadatokkal, ezekhez mind-mind elérhető online és ingyenesen adat. Spotify-os hangulatelemzés, dalszövegek hangulatelemzése, Lego befektetések elemzése, kézilabda meccs adatok elemzése, teniszmeccs adatok elemzése, saját webshop elemzése, vagy ugye haverjaink webshopjának az elemzése, vagy ismerősnek, nem kell feltétlenül barátnak, havernak lenni, saját egészségügyi adatok elemzése, ebben most már azért elég sok info elérhető szintén, ingatlan adatok elemzése, nagy sláger szokott lenni, szinte minden évben volt az elmúlt években egy-kettő-három csapat, akik ezzel foglalkoztak az ilyen hobbi projektes dolgokban, illetve
ugye azt most hagyj emeljem ki, hogy ahogy mondtam, ez az egész webinárium azért van, mert azoknak, akik a data kihívásban benne vannak most nyáron a Data Science Clubban, azoknak akarok segíteni. Aki meg nincs benne, még nem késő csatlakozni a Data Science Clubba, Data Science Clubba, hogyha valaki taggá válik, akkor be tud ugrani a nyári Data Science kihívásunkba, ahol egy videóban meg tudjátok nézni, hogy hogyan kell webscrape-elni, és hogyan kell az így megszerzett adatokat AI-jal kielemeztetni. Itt most a példában pont egy AI-os érzelemelemzést mutatok, és talán ez inspirál arra is, hogy egy saját hasonló projektet vagy választatok. Szóval van ez a nyári Data Science kihívásunk. Akinek nagyon nincs témája, vagy egyszerűen csak fánnak, meg érdekesnek találja ezt a kihívást, annak jó szívvel ajánlom ezt a Web Scraping plusz CI-os érzelemelemzéses nyári Data Science kihívást. Hát ugye a hátulütő az az, hogy ehhez csatlakozni kell a Data Science Clubhoz, ráadásul most most nem is fut ilyen kipróbálós időszak, de egyébként majd lesz ősszel újra ilyen lehetőség, hogy ki lehet próbálni a Data Science Clubot, de én azt gondolom, hogy akkora érték van a Data Science Clubban, hogy egy havi tagdíjért is nagyon megéri beleugrani, és aki pedig csatlakozik a kihíváshoz, annak meg pont időben is van, mert 31-e a leadásnak a határideje, tehát ott az első hónapban ki is tudja darálni ezt a kihívást, meg szerintem nagyjából 2 hét alatt be lehet fejezni, szóval ha ma-holnap csatlakozik az ember a Data Science Clubhoz, akkor még tökre időben van. Oké. És akkor jöjjön a következő hogyanunk. Ha megvan a két-három hobbi projektem, hoppá, most elszpoilereztem az első pontomat itt, akkor nézzük, hogy hogyan lesz ebből portfólió. Az első pont, hogy hány projekt kell a portfólióba. 2-3 projekt bőven elég. És ezt szoktam is látni, hogy amikor az emberek nagyon belejönnek a hobbi projektezésbe, akkor itt darálják a projekteket, és nem tudom, 2 év alatt megcsinálnak 6-7-8 projektet, de ha karrier céllal csinálja ezt az ember, akkor 2-3 projekt bőven elég, mert ennél többet nem fognak megnézni. Specifikusan junior data scientist pozícióra azt ajánlom, hogy legyen ezek között egy SQL-es projekt, egy Pythonos projekt, meg egy olyan iparági projekt, amiben szeretnél menni. Most ugye a példát, amit sokszor mondtam, már nem mondom el 66-odjára is, értitek, hogy miről van szó. A projektnek a mérete, azt szerintem azt ide be se írtam, de akkor most elmondom, hogy tényleg olyan projektet érdemes választani, ami azért gyorsan megvalósítható, jellemzően egyébként olyan 200 sornyi plusz-minusz, nem tudom, 100 sor, tehát 100, 200, 300 sornyi kóddal megvalósítható projektben érdemes gondolkodni, ezzel azért bőven el fog menni 10-20 óra, amíg az ember odaér, még a GPT-s időkben is. Mm, per projekt, meg mellé kell tenni egy prezentációt is, az meg egy 10-20 szlájdos prezentáció, tehát kb. Ekkora projektben gondolkozzatok, nyilván projekttől függ, hogy lehet, hogy ez egy kicsit több lesz, de sokkal többet azért nem érdemes, mert a kódot is úgy nézi meg egyébként a, a felvételi bizottság, hogy átpörgetik a kódot, és csak egy képet látnak róla, hogy mennyire jól használja a kódot az ember, és amikor azt megnézik, akkor gyakorlatilag, ha 2-300 sornyi kódot látnak az embertől, akkor az alapján már fel tudják mérni, hogy mennyire ügyes az ember. Lehet ennél több is, csak az már nem fog hozzáadni az értékeléshez túl sokat. Zárójel, zárójel, hogy egyébként nyilván aki végtelen kódot ír, meg nagyon sokat, annak van egy olyan hatása, hogy wow, ez az ember sokat dolgozott, de az már nem ad, tehát az, hogy sok, az nem ad hozzá annyit, mint az, hogy ez a 2-3 projekt az minőségi legyen. Tehát nem azt mondom, hogy a kevesebb több, de meg kell találni ezt az optimumot, hogy mi az a minimum befektetett munka, amivel a maximális eredményt lehet elérni. Második szabály, GitHubra tegyük föl, erről lesz ma még szó, mindjárt arra már rá is kanyarodunk, ahogy mondtam, az egy negyed óra föltenni, hogyha kész van a kód, meg a prezi, meg minden. Amikor ezt feltesszük, akkor az fontos azért, hogy ne csak odahányjuk a kódot, meg a prezit, hanem legyen egy tiszta kód, tiszta prezi és egy tiszta leírás a projekthez.
Ez az első benyomásban is segít, de abban is, hogy az egész projektnek az értelmezhetősége rendben legyen, tehát amikor valaki olvassa, akkor pillanatok alatt be tudja fogadni és tudja értékelni, amit csináltunk, illetve CV-be is linkeljük azért, amikor az ember állásra jelentkezik, akkor az első tűzvonal az a CV, tehát ott azt fogják először megnézni, és ott is hullanak el a legtöbben. Érdemes a CV, nem is érdemes, szinte kötelező a CV-be a side projektek vagy a projektek mellé GitHub linket is linkelni. Most itt én mutatok egy sort egy régi CV-mből. Itt egyébként arról volt szó, tehát én így mutattam meg a CV-mben, hogy van egy Best Bet nevű projekt, egy mondatos összefoglaló, hogy mit tudott ez a projekt, milyen technológiát használtam benne, kulcsszavak szintjén, és két link, az egyik a GitHub-os, ahol meg lehet nézni a kódot, a másik pedig egy Stack Overflow-s link, ahova sikerült írnom egy cikket erről a projektről, és nyilván itt ez azért jó, mert hogy az ember a Stack Overflow blogjára írhat cikket, az is egy hitelességépítő elem, szóval érdemes ezeket kihasználni. De kb. Szerintem ennyit kell egy side projektről megjeleníteni. Rövid összefoglalás, kulcsszavakkal a technológia, meg hogy hol tud az ember olvasni róla. GitHub portfólió példák hoztam, néhány GitHub portfóliót, amit szerintem érdemes példaszinten vagy nem azt mondom, hogy követni, amit csináltak, inkább úgy mondom, hogy lesni tőlük, hogy miket lehet csinálni egy GitHub portfólióban. Ezeket gyorsan megmutatom. Eddig tartott ez a rövid demo, vagy bemutató, vagy részlet ebből a webináriumból. A teljes anyag is elérhető, tehát pontosan ugyaninnen tudod folytatni, ahol félbeszakadt ez a videó. Ha feliratkozol a lenti linken a Data36 hírlevélre, ha így teszel, válasz e-mailben küldöm egyből az anyagot. Nagyon köszi, hogy eddig itt voltál, és akkor remélem, hogy a Data36 hírlevélen pedig folytatod az utadat, és küldhetem neked a további data science-es finomságokat.